A mi himnuszunk nem éltet királyt, uralkodót. A mi himnuszunk az évszázadokon át szorongatott, kétségbeesett nép imádsága a megtartó Istenünkhöz. Egy közbenjáró imádság. Isten, áld meg a magyart! Nemzeti imánk veszélybe került az 50-es évek elején. Rátört a sorokra Rákosi Mátyás indulata. Az mégsem lehet, hogy a dolgozó nép himnusza, vagy bármely ünnepség az Isten nevével kezdődjön. Meg kell bízni Kodályt, írjon másikat, a szocializmushoz illőt, szovjet barátainknak tetszőt. De Kodály Zoltán, bár a fejével játszott, nem állt rá. Azt mondta, jó a régi. Számon tarthatják, mit telefonoztam, és mikor, miért, kinek. Aktákba írják, miről álmodoztam, azt is kiérni meg. És nem sejtetem, mikor lesz elég ok előkotorni azt a kartotékot, mely jogom sérti meg. Ó, én nem így képzeltem el a rendet, lelkem nem így unos. Nem hittem létet, hogy könnyebben tenked, aki alattomos. Sem népet, amely rettek, hogyha választ, szemétre sütve fontos sanda választ, és vidul a toroz. Imádkozz, hogy a vizek győzzenek. Kérj Istentől a vizeknek erőt, földszakítót, virágengetőt, hogy verje le a gátat, mert nem Istentől való dolog gátat emelni a vizek elé, elzárni tüzes rohanásukat, a nótákat, a kacagásokat, döjfös szavakkal nem lehet tovább, és mennyi gát van, ó, de mennyi gát. Ha körülnézel, nem látsz egyebet. Békjóba törpült szenvedélyeket, mederbe kényszerített vágyakat, csókgátakat, kacagásgátakat, véráztatott, könnyáztatott, elátkozott szabadsággátakat. Ha látsz egy gátat, egy büszke, kemény gátat, örvényű, zúgóval vizek előtt, kérj Istentől a vizeknek erőt, földszakítót, világrengetőt, hogy a gátakat ledönthesse még időnap előtt. Döntsd el, magyar! Ma aludni, gyalázat! Döntsd el, magyar! Itt visszalépni nem lehet. Az ifjúság acélszívű a forróságtól megreted. Döntsd el, magyar! Döntsd el, diák, és fonjuk láncá a kezünk! Döntsd el, készít-e honban. Velünk jössze, vagy ellenünk? Rákosit állítsák a nép ítélőszék elé! Demokráciát! Többpárti választásokat! Teljes vélemény, szólás és sajtószabadságot! Szabad rádiót követelünk! Ébredj, magyar! Ma aludni gyalázat, vakondok szerep! Jöjj el közénk égő szíves, emelt fel büszkén a fejed! Birkafejed gyávák járnak, napba néző a mi szemünk! Ne várj tovább, martárod! Velünk jössze, vagy ellenünk? Felgyújtottuk a szíveinket, szemünkben villámfény lobog. Hozzátok szólunk fásult falvak, ébredő magyar városok. Mi lettünk ma a vérkeringés, új indulókat ver szívünk. Tudni akarjuk még ma, tudni, ki van velünk és ellenünk. Követeljük a munkások és az értelmiség bérrendezését! Munkát, béreket, igazságos béreket! Követeljük az ártatlanul elítéltek szabadon bocsátását! Vezetőség,
utódai a mártíroknak. Mi döntsük el a holnapunk. Bitófák nőnek virágok közt, ha nem merünk, ha hallgatunk. Kiégetik a lelkeinket, férgek marják az életünk. Holnap késő már, ma kiáltson, ki van velünk és ellenünk. Tiltakozunk az államvédelmi hatóság fegyveres beavatkozása ellen! Ilyen a szabad, demokratikus, független Magyarország! Fekete bársonykoloncok örvényét veti az ég. Vagyunk koszorú fölöttem, rajtam hidegbe égő. Kint csörögnek a puskák, s mély hangú ágyúk morganak, s a poros földre piros vért szórnak az orthodak. Véres az ősz, de az ember vad színe még véresebb. Sebb földön, fán, testen és harca tört szíven csupasabb. Egy nagy fájásban élek, s körül 100 rém és dühög, s fenn az égben dübörög a lég, s lenn dübörög a rög. Kinn az erdőn hullás, csend és ősz, s benn a halál. Két vég közt feldes a lélek szegény, a szív megáll. Életünket vadjon verte, ó vad bűnsereg, s mint zordít élet, vakbíró, most szólnak a fegyverek. Uram, én nem tudom a sorsod hogyan, s miképp rendezed, de bújdosok könnyében s bánatában nem leheted, Uram, a kedvedet. Uram, nekünk ez a föld idegen, az ég sem derít sugarat mi ránk. Bajor erdőkön, bújdoson magyarnak, bogáncsos úton nem terem virág. Más itt a szél, másként suhog az erdő, másként szólnak a patokok, Uram, rendeld már, hogy hazamehessünk. Mindegy hogyan, s mindegy milyen áron. Nem akarunk örökké bújdokolni ezen a zord, otthontalan világon.
fent lakozol a fényességben. Gyújts föl szent tüzedet az emberek szívében. Az emberek agyára áraszd el bölcsességet. Értsék meg valahára, mi végből van az élet. Araszni kis idő csak, mely ajtódig vezet. De előre csak a jó visz, a gonosz visszavet. Romlandó kincsekért ne törje magát senki, igyekezzék helyettük jó kincseket szerezni. Jó tettek nyugalmát, derűt s békességet, mit el nem fúj az orkán, s rontó tűz meg nem éget. Rémségek éjszakáját váltsad föl villanatra, az emberi világot szebbre és igazakra, hogy törvények közt az első a szeretet legyen. Üljön jó indulat a kormányszékeken, az igazság előtt hajoljon meg a fegyver, s élhessen szabadon e földön minden ember. Uram, ki fent lakozol a fényességben, hallgass meg kegyesen, hallgass meg könyörgésem.